Sasvári Géza neve ismerősen csenghet sokak számára, hiszen a Harmada Együttes gitárosaként nem csak a pécsi zeneéletet erősíti, de gitártechnikusként és hangszerészként is dolgozik. A zenész 2005-ben saját gitárok készítésébe is belefogott. Az egyedi kézzel készített gitároknak köszönhetően egyre ismertebbé válik szerte az országban. Ennek kapcsán beszélgettünk érdemeiről és munkásságáról saját otthonában, ami a hangszerész munkahelye is egyben. Mivel foglalkoztál azelőtt, hogy elkezdted volna a gitárjavítást? Egy pécsi borszaküzletben voltam üzletvezető, eladó, és ez mellett természetesen ugye tinikorom óta gitározok, zenekarozáshoz gyakorlatilag folyamatosan működik ez mellett. Több neves pesti hangszerészhez is elmentem, kértem áraját, hogy különböző korszakaimban különböző típusú hangszerekre, és minden egyes alkalommal az derült ki, hogy egy rosszul értelmezett tekintélyelvűség miatt nem igazán vettek komolyan, mint megrendelőt, másrészt pedig ilyen ár érték szempontjából nem találtam indokoltnak azt zárajánlatot, amit adtak. Én ezért nem tudtam hangszert készítetni magamnak, ami megint csak ugyanoda dobott vissza, hogy akkor itt az ideje, hogy nekiálljak, és elkezdjem magam megcsinálni ezeket a dolgokat. De mint kiderült, erre a szélesebb körbe is igény van, tehát már nem csak magamnak, egy idő után már nem csak magamnak készítettem hangszert, hanem az érdeklődők, amikből megrendelők lettek. Milyen hibákkal vagy sérülésekkel keresnek meg a legtöbbször? A legáltalánosabb dolog a gitároknál az a beállítás. Témakör a normál használatból eredendő hibák, elállítódásokat kell, a nyakgörbület, a bundok, az érintőknek az újracsiszolása, pucolása, beállítása, az elektronika kitakarítása, talán ez az első, a legtöbb érkezik be hozzá. Mi alapján alakul egy javítás ára? Mire számíthatnak a megrendelők? Van egy alapár, egy alapmunkadíj, amitől gyakorlatilag, hát most ezt így rossz kimondani, de fölfelé mehetjük az ár, az egyedi megrendelés mikéntje, az anyagválasztás, a technológia, a fényezés, a munkát, a garanciát és a faanyagokat gyakorlatilag jelenti. Ami még nagyban befolyásolja a végtermék árát, az pedig a felhasznált szerelvények, hardvereknek az ára, a mennyisége, minősége, amitől egészen extrém módon drágulhat meg gyakorlatilag egy hangszer. Mesélnél a gitárkészítés folyamatáról egy kicsit részletesebben? Először is szóban kell tisztáznunk a dolgokat a megrendelővel, tehát elmondja az igényeit, utána írunk egy listát, amivel pontosan a részletek le vannak tisztázva. Ezek alapján csinálunk egy beszerzést, akkor az alkatrészek, az anyagok, amire szükség van a hangszerhez, azokat beszerezzük. Általában ez tengeren túlról. Ekközben természetesen papíron elkezdődik maga a tervezés is, tehát egy az egybe méretarányba megrajzolom magát az aktuális munkadarabot. Majd amikor megérkeztek az alkatrészek, tehát minden kéz alatt van, akkor állok neki effektíve a munkának. Fal megmunkálás, nagyjából két részre lehet bontani. Van egy ipari része, amit a nagy műhelyemben végzek el, ahonnét a szalagfűrész, gyalulás, marás, nagy csiszolás folyamatok vannak meg, és amikor az nagyolással túl vagyok, tehát a nagyobb alakításokkal, akkor vonulok át a kisebb részleteknek a kidolgozására, a kisebb műhelybe. A bundozás, a nyakillesztés, készrecsiszolás, fényezés, majd a lakkozás elvégzése után pihen az egész hangszer. Ezen túl vagyok, akkor kezdődik a beállítás, az összeszerelés és a beállítás. Géza közel 40 gitárt készített már saját kezűleg, és a számát sem tudja már hányat javított.
Első gitárjára így emlékszik vissza. Megvan és működik a hangszer, természetesen azokkal a gyerekbetegségekkel, ami az első hangszer, minden hangszerésznek az első hangszerére igaz, de működik és bátran vállalható minden első hangszer, jelen pillanatban pont nincs így. Előfordult már, hogy egy régi hangszer felújításával kerestek meg? Természetesen, ennek is több verziója van. Az egyik, amikor valaki a gyerekkori hangszerével közben elhasználódott 30-40-50 éves hangszerével keres meg, vagy pedig valaki fellelt egy ilyen hangszert, és azt szeretné felújítatni, megcsinálni, hogy az viszont színpadképes jó hangszer legyen. Ez is egy szép feladat. Fordult már meg nálad ismert zenész? Igen, természetesen számos ismert magyar könnyű zenei muzsikusnak készítettem, javítottam hangszert. Kispár és a Bosz, Kis Csillag, Heves Street 7, 30Y, Vadfutik. Második vonal, harmadik vonal, ismertebb, kevésbé ismertebb természetesen. A saját gitárjaiddal kapcsolatban van valamilyen vicces vagy kínos sztorid, amit megosztanál velünk? A színpadon történt meg velem, hogy koncert közben folyamatosan azt éreztem, hogy hangolódik a hangszerem, és folyamatosan valami probléma van azzal a hangszerrel, amiben én vakon hiszem, mert én készítettem el, és tudom, hogy mi történik és mi nem történik vele. És a koncert vége felé vettem észre, hogy gyakorlatilag a nyak és a test rögzítését hivatott csavarok. Egyszerűen a meleg, egy sátorban volt a koncert, a meleg miatt egyszerűen elengedték a kötést, és ment el koncert közben, játék közben ment el a nyak a testtől, kezdett elmenni. Akkor pedig tehát több ezer ember előtt szám közben csavarhúzott, a kézbe fogva csavaroztam vissza a nyakat a testre. Végezetül bemutatnál nekünk pár egyedi hangszert, amit saját kezűleg készítettél? Nagyon szívesen. Kezdem talán a legérdekesebb, legmutatósabb darabba. Ez egy úgynevezett tapping, tehát én kalapács mechanikás technikával kell megszólaltatni, és két kézzel egyszerre lehet játszani. Ez egy ilyen darab. Akkor, hogyha hagyományos gitárokat akarunk nézni, akkor például itt van az egyik nagy kedvencem, amit volt szerencsém az egyik kedvenc gitárosommal, Adrian Belúval és a zenekarával is aláíratni. Ez egy kőristestből és juhar nyakból álló hangszer, balkezes, elektromos gitár, Fender Telecaster hangkarakterével bíró masszív kis tömör testű hangszer. Ennek például az egyik ellentétje lehet egy fél akusztikus testvére, ami hát talán hallható, vagy üreges. És egy nagyon érdekes úgynevezett Bixby tremolóval is bír, ami így szól. Ő egy ilyen darab. És akkor van még egy hasonló, szintén üreges testű, és mégis más hangszer, más hang karakterű, ez a hangszedőinek is köszönhető. Ennek még egyébként nagyon nagy előnye ennek a hangszernek, hogy van benne egy úgynevezett piezo hullám, amitől egy ilyen akusztikus gitár hangját is meg tudjuk rajta szólaltatni. Természetesen ki van hangosítva, most nincs. Ő így szól, csak így magában a túrban. És akkor talán még egyet megmutatok. Egy nagyon morcos, nagyon harcos, agresszív hangú hangszer, egy tömör mahagóniból van az egész, ében fogólappal, két dupla hangszedővel, egy nagyon mérges, határozott karakterű, nehéz hangszer. Hát talán így dióhéjban én
Sasvári Gézet már egyre többen keresik meg egyedi hangszerek készítésével. A Facebookon bárki felveheti vele a kapcsolatot, számos munkáját pedig megtalálhatjuk az SGL Guitars oldalán.